Üdv mindenkinek, sziasztok, itt vagyunk újra ezen a héten, és egy nagy kedvencem, ahogy múlt héten beharangoztam, a Volkswagen Arteon lesz a vendégünk, amilyennel még nem mentünk, és ugye tudjuk, hogy ez a szép Passat, és van itt azért velünk, beleröhög, és van itt velünk egy remek BMW is, azt majd a fiúk elmondják a műsor második felében, már is kezdünk. Ne édd be kevesebbel, használd te is azt, amit Bútor Róbert. Kérd az olajcserét szerelőttől Eneosszal. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Digitális tartalomszolgáltatás az Xperion-tól. János, hozzád fordulok. Egyébként minden héten így kezd, hogy János, hozzád fordulok. Igen. Csak szólok, én még nem unom, félre ne érts. Csaba, hozzád fordulok. Nem, azért kezdem így, mert úgy tudom, hogy például abból az autóból ő van jobban felkészülve. Hibátlan. Mert a Yes No srác el volt foglalva. Igen, yes, ezt hallgattuk óra. Most akartam mindenre. Most akartál inni, de most műsorban, most beszélek hozzá. Majd este. Tehát tudjuk, hogy ez a szép Passat, és azt is tudjuk, hogy én nekem nagy kedvencem, már elkezdtem rá alkudni, de hát a tulaj nem akar megválni tőle, én meg szegény vagyok, de egy csodálatos Arteon, ami meglepő módon még nem volt itt, pedig azért Volkswagenből is el vagyunk látva. Alapvetően igen, engem is meglep, mert ráadásul ugye UC használatban, sőt, még Csabival is volt olyan, hogy ilyen felváltva teszteltünk minden, és egy kb. Bármelyik kivitel tetszett nekünk. Még a kombi is. Ahogy már nagyon sok ilyen, hogy mondjam, kicsit az szokásoktól eltérő modellnél elmondtam, ennek az a modellnek is kifejezetten örültem, mikor megjelent. Én azt gondolom, hogy és semmilyen sértő mondat nincs ebben, hogy unalmas egy kicsit a Volkswagennek Golf, Passat irányzat, és ez egy pozitív kitörése abból a Volkswagen világból, mint design, az, hogy keret nélküli az ajtó. Tehát ilyen apróságok, de mégis az egésznek olyan sokkal jobb benyomása van. Az egész autó szerintem jobb is minden szempontból. Úgyhogy én is meglepődök, hogy eddig nem mentünk ilyennel, de örömteli, hogy nem egy 2 literes dízel 150 lovassal kezdjük az egészet, hanem ez egy 2 literes TSI, ugye ez a 272 lovas motor, összkerékhajtás, 7 fokozatú DSG, és ahogy látjátok, egész jó állapotú P0, úgyhogy azt gondolom, hogy ebben még lehet fantázia. Amikor ez megjelent és új autóként, új tesztautóként láttuk, akkor emlékszem, hogy a tesztekben nagyon kiemeltük azt, hogy valamilyen úton módon minimális volt az árkülönbség a Passathoz képest, nyilván pozitív irányba, és akkor mindig azt mondtuk, hogy hülye az, aki nem ezt választja. Gondolom most már azért a két autó markánsan eltávolodott. Hát figyelj, annyira most nem néztem épp a Volkswagen állistát, egyébként nagyjából manapság konfigurátorra is veszélyes rámenni, mert olyan számokat látsz, hogy én nem akarok megint egy ilyen, tudod, nem kapok levegőt másodpercekig. Utána valami ilyen boldog arccal elő kell adnod, hogy ez amúgy olcsó, ennyi. Régen a szívbetegeket ilyen tangentorral, tudod, a hideg-meleg változtatásával, most egy állista nézéssel gyógyítják őket. De egyébként virtuális az egész, mert úgyse kapsz autót. Persze, ja, igen, mire összenyomkodod, már megváltozott az euró, tehát már nem igaz, vissza kell menni. Hát meg ugye most nem az Arteon kapcsán, de ugye abba is belefutottunk már, hogy mire hozzánk eljutott a tesztautó, addig a konfigurátor már nem létezett. Igen. Tehát hogy ez is van, hogy amikor látják, hogy valamiből egyszerűen képtelenségbe hozni, akkor hirtelen az a kivitel már nem létezik. Úgyhogy de ettől függetlenül visszatérve az autóra, még azt elfelejtettem elmondani, hogy Airline csomagos is, ami ugye még dob az egészen egy szépség irányába még egy lépcsőt. Nekem például ez a kedvenc felném pont a Arteonon. Úgyhogy nagyon várom, hogy mit vegyünk vele. Tök jó, hogy idejött. Még várok más Arteonokat is később. Egyébként a kombi kivitel a személyes kedvencem, ha azt kombinak lehet nevezni, ez a shooting brake, de az is gyönyörű. Igaz, alig praktikusabb, mint ez, de ettől függetlenül nagyon jól néz ki. Csabi, neked kötődés az autóhoz? Teszteltük, ahogy Jani mondta, és akkor nagyon, nagyon tetszett, nekem is az rémlik, mondjuk szerintem mi dízelt teszteltünk. Igen. Nem tudom már melyiket. De azt hiszem azok is Airline-ok voltak talán. Az egyik Airline volt, a másik pont a Csabinál volt az Airline, nálam meg a nem Airline. Az nagyon-nagyon-nagyon kellemes autó volt, úgy pont mindent is tudott. Igen, azt hiszem, még valahol el is mentél vele vidékre. Lehet. És nagyon talán mondtad a tesztbe, hogy a bicikli befért. Igen, emlékszem, igen, tehát hogy abszolút élhető méretű volt, és szerintem az volt akkor is a kicsengése, hogy lehet, hogy valamennyi felára van, de viszont annyi plusz stílust ad hozzá, meg mindenfélét, amit Jani részletezett, hogy tuti, hogy az ember, ha teheti, inkább azt választaná, legalábbis én azt gondolom.
Úgyhogy szemedgyönyörködtető látvány. Játszátok le, és akkor az első pilóta melegít, aztán... Na rendesen, János! 3-ra. Ebédszünet volt, megint meglátszik rajta. Ja nem, te! Én? Te! Én megyek én? Nem mehetek én. Nem megyek én. Nem, menjetek. Olyan szép. Nézegesd a felniét. Menet közben. Igen. Ugye van itt is ilyen, tudod, üzemmódválasztó, valószínűleg azzal egy kicsit sportosabb is. Az látszik így volt, hogy az nem kicsi autó, ez egy szép hosszú Pepsi, még így messziről is. Autós kupéform és gyönyörű. Furcsa, hogy ezt az Orteont így meghúzta a Volkswagen. Igen. Mert belegondolsz, hogy régen volt a Phaeton, amivel szintén mentünk. Igen. Meg ugye ha meg 4 ajtós kupé, akkor a Passat CC, meg utána sima CC. 109 az átmenő sebesség, az rossz egyébként. Hangélmény az nincs, az ahhoz képest, hogy egy turbo az nagyon kultúrált, igen. Még amikor közel van, sem nagyon halló. Ja, szerintem ebben a konfigurációban is egy kényelmes az autó inkább. Nem azt akarják, hogy a sportkocsinak nézd, ez biztos. Csak egy lendületesebben tud haladni. Na, kicsit megmozdult átulja, igen. Peres gumi nem tapsol azért a balkanyarokért, úgy látom. Na, nagyon kíváncsi lesz. Én is, hogy ez mire elég. Időmérés első kör 50,673. Összidő 1 perc 36,099. Scirocco R elé? Scirocco R elé, igen, az egyébként emlékszem, hogy az valami nagyon gagyit ment, de gyakorlatilag, hogyha leveszem a versenyautókat a Volkswagenek közül, akkor ugye akkor azt mondja, hogy 2, 4, 6, 7. 6. bocsánat. És Golf R-ek vannak előtte, tudod, a széles van előtte, meg a Touareg. Ezek ugye mind 47 meg 48-as idők, és ő kezdi az 50-es időkkel. Egy Scirocco R, meg az 1.4 TSI, Polo GT elé, ami ugye pár héttel ezelőtt volt. Igen, a Polo GT-nél, ami pár héttel ezelőtt volt, annál 2 tizeddel gyorsabb. Úgyhogy egy sokkal nagyobb. Igen. És annyival azért nem erősebb feltétlenül. Összességében nem rossz az idő, 50,673, ami azt nézegettük, hogy ha valamire vissza kell emlékezni, akkor a pár héttel ezelőtti Polo GT-nél 2 tizeddel gyorsabb. És azt mondta Jani, hogy hát ahhoz képest, hogy ez egy mennyivel nagyobb autó, nem annyival erősebb, meg hát, hogy ez aztán kifinomultan nem egy sportkocsi, hanem egy túrautó, nem rossz. Kicsit hallottam, hogy a balkanyarokban mintha valami ciceregne benne. Egy picit, de azzal nincsen baj. Egy guminyomást írt ki, hogy mintha jobb belsőbe alacsony lenne. Igen, az ránézésre is. Igen, tehát azt írta ki, de most így a második körre, úgyhogy arra lehet rá kell nézni, hogy mi van vele, mert ott valami lehet. Akkor János addig csekkolj rá, légy szíves. Csak lehet, hogy kesztyűbe kéne megfognod a fém bugyidat, nem? 1.9-et írt. Amivel még nem lenne baj. Igen, de a többi sokkal több. Aha. Nem, csak 1.75. Ó. Akkor lehet, hogy valami... guminyomás probléma lépett fel. Igen. Akkor viszont nem biztos, hogy erőltetném a szenvedtetését, mert egyébként összességében az idő, amit teljesített, az
önmagában egyébként jó. Ilyen se volt még legalább. Igen, milyen az élmény, kedves Az élmény az olyan sportos, de biztonságos, tehát hogy ugye az ESC-t az csak sportba lehet rakni, jobban nem hagyja kikapcsolni, és tök vicces, mert ugye amíg hideg a gumi, szépen be tudod úsztatni a hátulját, de kész, onnantól kezdve se gázt nem ad, és aztán meg is fogja, tehát addig nem nyugszik meg, amíg az autó nem stabil, csak onnantól elindul. Tehát, hogy ez azért csinyán észre, de azon kívül pedig tök jó, úgy teszi a dolgát, jön, megy. Ez is belekalkulálod, az elég a combos idő, hogy ezzel együtt, hogy... Igen, úgyhogy egyébként teljesen jól működött, meg kellemesen erős, tehát nem Pont tépi. ezt akartam kérdezni, ez a 272 toerő? Ez olyan kellemes. Arrébb viszi. Úgy arrébb viszi, de nem egy agresszív állat, meg semmi hajtás probléma nyilván nincsen, hogy összkerék, szépen megy, de mennyi, hogy kanyarban nem szereti a mókázást, az inkább az úgy ésszel. Hát ez egy ilyen... Ez egy óriás kultúra. Igen, egy öreg úr, aki... Megóvjuk a tulajdonosnak, nem tennénk tönkre, de hát legalább ezt is látjuk, hogy a guminyomást ellenőriztük. Pici pihenő, és már is térünk vissza a BMW-vel. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Na, folyamatban van még egyébként a gumnyomás visszabrékelése az Arteonba, de majd ezt is intézzük, viszont közben átugrunk akkor a BMW-re, ami hát végre nem M5, ebből is egy olyan változat most, ugye 550i. Végre. Hát igen, mert abból elég sok van, te nyerd le a falatot nyugodtan, Bocsi. mérjél hőmérsékletet, ilyesmi dolgozzál. Szóval, mert hogy abból azért már elég sok volt. Az M5 CS például még nem volt, úgyhogy nagy hiányom van. Mert a nézőknek nem mondtad eleget. Igen. De nem vagy meleg. Ugye van ebbe a kocsiba egy visszatérő egy héttel ezelőttről, vagy? Hogy igen, volt? mi? Hát a motor, meg a hajtás. Ja, 2 héttel ezelőttről, igen. Mert hogy 550i X-Drive. Igen, és az ugyanaz a motor, ami a 850i kabrióban volt gyakorlatilag. Széria a termék? Ez igen, sőt, még a gumi is új rajta. Tehát, hogy egyébként, ha ránézel, feltűnhet, hogy ez a faceliftes jött, tehát, hogy eleve nem lehet egy túl öreg példány. Nekem feltűnt, persze. Meg ugye, mikor az 5-ös megjelent, ugye volt M5, vagy ez az 5-ös megjelent, volt M5 is, meg D is, ugye a D az a igen. Új károsanyag kibocsátási. Quattro Turbo. Igen, az elment, de az akkori 550i az meg 462 lovas volt, és akkor most az újba került bele a 850-nek a motorja. Remélem értelmesen mondtam el, és akkor ez 530, jól emlékszem? Ugyanaz az 530. Majd egy ilyen diagramot kivetítünk. Ide a fülem mellé. Csabi, mit kell tudni erről az autóról? Nyilván ugye a 850-nek az időeredményéből, meg a teljesítményéből is láttuk, hogy abban a kaszniban iszonyatosan jól teljesít. Ebben a picit talán nagyobb méretű vagy nehezebb autóval hogy fog? Én nem vagyok ebbe biztos, tehát hogy szerintem a 8-as legalább ekkora. Sőt, a súlyba se vagyok biztos, hogy az a könnyebb, sőt, igen. Ugye az is összkerékhajtás, a kabrió tető az általában azért egy 50-60-70 kilót még rárak a merevítések miatt, nem maga a tetőszerkezet, csak ugye akkor a karosszériát. Tehát lehet, hogy ez a 5-ös nyilván gumifüggvénye is, mert ugye ott a tulaj meg extra nekünk hozta a vadi új gumikat, szóval, hogy alapvetően én valami nagyon hasonlót várnék ettől is. Nyilván nem tudom, ebben van-e összkerékkormányzás, de abban volt a 8-asba. Az is egy kérdés, de én valahova ugyanoda várom, hogy őszinte legyek, mint a 8-ast. Játszátok le, nagyon kíváncsi vagyok, addig én nézegetek időket. És János dönt. Mehet, Csabánk Te nem is. oda várod? De, én nagyon oda várom. Én a garázsomba várom igazából. Jó. Ami nekem szívfájdalma, még nem ennyi el, és így elmondjam, hogy kombiban miért nincs. Tehát, hogy ez így nem értem. Dehogy nincs. Volt múlt héten egy Alpina. Felmész a honlapjukra. Az Alpinában van, de hogy a BMW ezt miért hagyta? Ugye az Audinál szerintem az egyik legmenőbb modell az RS6, a BZ oda is van érte. Igen. Ugye M5 Touring is szerintem kellene, hogy legyen, de hogy M3 Touring. De és az tök jó dolog, de hogy pont egy M850, ami még szélesebb közönséget szolgálna ki, abban miért nincs. 550. Igen, 550. Jó, de miért nincs Touring? Tehát hát nekem ez ilyen... Touringban az 540 a legnagyobb? Igen.
És ugye a 550D-ből is volt Touring, Igen. csak most ebből. Az még volt is nálad tesztautóban. Abszolút, sőt, azt úgy nézték, mint a cukrot. Úgy nézték, mint a cukrot. Igen. Nézd, mint borjú az új kapura a vödör. Igen. A korsó a kútra. Igen. Úristen, ki ez a srác? Híres magyar mondások, volt ebéd, elmondom mindenkinek, és meleg is van. Igen. Tehát Jánosnak a zavarodottságát ennek tudjuk be, És nem plusz még- annak, hogy már öregszik elég keményen. Ha bárki kíváncsi rá, kezd közelebb lenni az 50-hez a bácsi, Nem és is sajnos- igaz, még x-rálok. de kezd. De egyébként, ha kíváncsi rá, hogy öregszem, akkor menjen rá ugyanez a csatornánál a korábbi. 10 évvel ezelőtti anyagokra, és akkor még több volt a haja, fiatalosabb volt, Na jó, ebbe te és is a elvérez. Szkerozis Multiplexnek a jelei még nem mutatkoztak rajta. Most már igen. Ebbe te is elvéreznél azért. Abba én is elvéreznék, mert én még futottam, Igen. de már elmúlt. Jani, a kedvenc parkoló radar kapcsolód benne van. Nagyon jó. Akarunk melegíteni? Melegíts egyet, persze. Jó. Nézegettünk régebben, csak hogy elmondjam a sztorit, hogy miért mondja ezt, nézegettünk régebben ilyen licit oldalakon 5-ös kombi hirdetéseket, és én azon röhögtem mindig, hogy volt egy csomó nagyon felszereltek, a kevésbé felszerelteknél, hogy ilyen hosszú a parkolódal annak a bekapcsoló, meg kikapcsoló gondja. Ja. Mondtam, hogy azt így kell kapcsolni, hogy így rá. Nekem ebből a legkedvencebb az S2000-es Hondában lévő fényszóró mosó, amit sikeresen leraktak úgy a könyök helyedre, hogy amikor elhoztam a tesztautót, rámentem, ugye a M7-esnél lehet átvenni, rámentem 4, 5, 6, letettem a könyökömet, és ilyen nagy fehér lett minden az ablakon, azt a kurva! És kiderült, hogy semmi nem történt, csak rákönyököltem arra a hülye gombra, amit sikerült oda tegyenek, és telefújt a habbal. Jól átgondolt. Fú, ez ergonomikus volt. Másik ilyen meg még valami Chevrolet Lacettinél még Tagai Tominak vittem ki, és ő tesztelt még az újságnak annól évekkel ezelőtt, és nála volt úgy, hogy a csomagtér ajtó gombját az ajtónak a közepén volt egy nagy borítás, és annak a kellős közepére Igen, tették arra azt a gombot, emlékszem, igen. és azt mondta a Tomi, sosem fogom elfejteni, hogy ezt pedig úgy sikerült idefejleszteni, hogy a gyárba észrevették, hogy nem nyílik, bazzag, nem raktunk gombot, hova fér el? Ide! Tehát az egy ilyen jó végig gondolt ötlet volt. Igen. Na lássuk! 550i X-Drive. Olyan szempontból ez érdekes, hogy a 850i Michelin volt, ugye? Tényleg, azon 4-es volt, igen. 4-es, ezen meg most ugye Conti van. Conti van rajta? Aha. 87, ami egyébként nem sokban különbözik, szerintem valami ilyesmi volt a 850-nek is a gyorsulása. Jól mozog. Így, hogy hátul nem dolgozik abban a kanyarban a munkagép, sokkal kevésbé izgalmas utána. Meg nem is kocsolnak, tehát nem érzitek azt, hogy boldogság van. Tudom, hogy nehezebb a délután mindig. Figyelj, komolyan elhagyta a drónt az egyenesbe, azt Igen. kell mondanom. Hát erő az van. Az Meg ilyen nagyon jó mély hang. Igen. Tehát van. Sokkal jobb a hangja, mint a 850-nek volt. 122. Az azt hiszem 124-jel ment át talán, mert ugye 25 volt a Tesla, mai napon az volt eddig a legerősebb eredmény, de közel vagyunk, közel vagyunk. Nulla nyikorgás. Nulla nyikorgás, igen. Ott a egyenesben úgy meg Mondom, hát a drón az... megmozdul. Zsóti, meg van zavarodva. 47.054 az. Azt nem mondtuk szerintem a 850, tehát nem csak 530 ló, hanem 750-es a nyomaték. Igen. Tehát, hogy olyan... Már vele váltogat. Nagyon kulturáltan jön ki a kanyarokból. Olyan... Na, én nagyon kíváncsi vagyok. Én hogy is. Ugyanez a hajtás a 8-as, vagy gyorsabb, vagy itt? És első kör 47,106. Idő 1 perc 29,210. 500-at. Tehát legalább az kiderült, hogy tényleg ennyit tud a kocsi, vagy ezt tudja. 500-at. Gumiba maradt, tudod. Hát ez egyébként ez lehet akár gumikülönbség is, de kíváncsi vagyok. Ez is egy jó gumiműzem. Főleg úgy, hogy úgy emlékszem, hogy a 850-nel is nagyon közelt mentetek egymáshoz. Tehát még akár az is lehet, hogy neked is még van Rosszul esélye. emlékszem, biztos én voltam sokkal gyorsabb. Biztos.
Jól áll neked ez. Ez is. Egyszer jött az égből egy napszemüveg. Sokkal jobb, mint amikor a Kenwoodnak a előlapját szorongattad kör közbe. Igen, most így a lábaimat nem mertem megmozdítani, mert mondom, rálépek a napszemüvegre. Akkor azért én láttuk is, hogy betorpan az egyenesben, nem mertél padlót. Igen. Ugye felfestettük azt, hogy a 850-nek a kíváncsiak vagyunk hozzá képest, hát közvetlenül mögé érkezett abszolút listában is, meg BMW-ben is. 500 különbség van Jó. A 850 javára, úgyhogy valószínűleg ez a konfiguráció, ezt tudja, ezt a 47.0 konkrétan 47.1. Más a kettő egy picit, erőben nagyon jó, még ez talán egy nüanszal valahogy, mintha még dinamikusabb lenne, de hát ez persze szubjektív, de mintha az egyenesbe egy lehelette jobban ráindulna, viszont tapadásba ez se volt rossz, nekem az egy picit már tolta az elejét, viszont össztapadás szintben szerintem az egy kicsivel viszont jobb volt, és az jobban fordította a hátulját, ez nem fordítja. Tehát, hogy szerintem egyenesbe egy icipicivel, mintha ez menne jobban, kanyarba meg egy icipicivel, mintha az, és ezzel nem tudtam úgy nagyon játszani, tehát, hogy ez úgy elfordult, stabilan, gyorsan, jól, de úgy nem volt benne viccesség. János, ezekkel az infókkal utadra engedünk, de hát gyakorlatilag azt kell mondanom, hogy... De elképesztően jó megy. Tehát, hogy... Hát figyelj. És a hangrendben van, minden rendben van. 47.1-jel nem is nagyon kell szomorkodni. És ez nem egy M5. De ez a gombvezérőkben még sokkolóbb. Hogy? Ez a gombvezérőkben ugye? még sokkolóbb. Diszkrét. Így kell így. Mindent kikapcsoltál? Ki? Ja. És képzeld el, hogy annyira profi a különbség, hogy két körön, most belenéztem, hogy a két körön pedig 600 a hátránya a 850i Cabriohoz képest. Tehát egy körön 500, két körön 600 összesen. Jó, tehát hogy az úgy oké. Picit olyan, mintha ez ezt tudná. Megnézzük, hogy János tud-e bármit is faragni belőle, de én azt gondolom, hogy ezzel a 47.1-jel már nem megy a tulaj szomorúan haza. Biztos nem, legalábbis én a helyében nem mennék. Igen. Már csak azért sem, mert ez az autó olyan élmény, hogy ezzel szomorúan hazamenni vétek. Tudod, mi volt az érdekes a körödben, amit most kíváncsi vagyok, hogy mit mondasz rá? Hogy a 850-nek szerintem nem volt kívülről ilyen hangja, ennek van. Igen? Igen, ennek szerintem sokkal jobb hangja van. Belül is jó messzebbről hangja is van hallod. egyébként. Belül is jó hangja volt nagyon. Hallgass meg az egyenesben, hogy elhagyja a drónt, az imádom nézni. Figyelj, még 139-nél még láttam a műszereket, és utána kezdek el fékre figyelni. De hát majdnem 107, mire ráfordulok. Tehát nagyon jó megy. Hallod a hangját? Szerintem sokkal jobb, mint a 850. Jani próbálja jobban rádobálni az ívre, hogy kicsit megmozduljon a feneke. 122-vel mentél te, 120-szal, és ugye 124 volt a 850-nek az átmeneti sebessége. Igen. Azért mondom, hogy kanyarba szerintem az egy nüanszal jobb volt, ez meg mintha egyenesbe. Behozza egyenesbe, igen. Lehelet. De hát, hogy itt ekkorákról itt leheletekről kell beszélnünk, hogyha 500 a különbség. Igen, tehát ezt is most csak azért, mert nemrég mentünk vele, hogyha egy hét eltelt volna, akkor azt mondom, ugyanúgy megy kb. Igen. Viszont ez egyet jelent, hogy ez is egy pokolian jó autó. Kell az M5 szerinted egyébként, vagy elég ez? Az a baj, vagy nem baj, nem tudom, én szeretem az M5-öt, szerintem az egy elképesztően jó autó. Ez egy használhatóbb mindennapi. Ott 2 és 4, tehát mind a két körön 2 kapott. Szóval, hogy az M5 az egy annyira nagyon jó autó, és nem túl kemény az se. De hogy kell-e? Nem, biztos, hogy nem. Egész őszintén egy 530D a legjobb. A legokosabb megoldás, vagy igen, az a legracionálisabb választás. Tehát egy 550i sem kell. Igen. Ugyanakkor ez a V8-as hang, meg ez az erő, meg ahogy működik, látod, ez is nagyon jó, és én inkább azt mondám, hogy gyönyörűen fel van építve a 520-től az 550-ig, vagy az M5-ig.
mindig mindegyik egy picivel még több. Az 540i is egy nagyon jó autó, 6 hengerrel, ez már 8 henger, és van az M5, ami meg egy pusztító. Egy vadállat. János, mindkét körön 2 tizedet kaptál, én azt gondolom, hogy ez egy konstans eredmény. Azt néztük, hogy mintha még pontosabban szerettél volna menni, mint Csabi. Várták ki gyorsításokkal. Az átmenti sebességet például 120 volt az ő 122-hez képest. Milyen az élmény? Tényleg az a furcsa, hogy más, és tényleg az, hogy a hát ugye nem úgy fordul, főleg itt a gyors részeken voltam bizonytalanabb ezzel. Valahogy úgy nem egyből úgy az az érzésed van, hogy be fog fordulni, hanem úgy vársz egy picit. Valószínűleg ezért nézett ki ez is így rosszabbul. De összességében marha jó, tehát tényleg így, ugye kanyarról jöttem rá, hogy még mélyebbről ki lehet gyorsítani, tehát egész jól alakult a dolog, de gyönyörű a hangja, nagyon tol előre, ennek is a fékje is csodálatos, tehát hogy tényleg nagyon sok jót el lehet volna mondani, fantasztikus autó tényleg, továbbra is a Touring kivitelt hiánya van, de ettől függetlenül tényleg nagyon rendben van. Én azt gondolom, hogy az idő is tényleg kb. Az, amit tud. Azért a mai adásban sem volt egyszerű, hiszen volt egy 47 másodperces időnk ugye a BMW-től, és volt egy remek 50-es időnk az Arteontól, de jövő héten is vár rátok csoda, hiszen érkezik majd a Hyundai Genesisnek a kupé változata, ugye az egy... Mindenki őrült tombolva várják Ez egy nagyon jó sportkocsi. Tudom, én nagyon szerettem. Amerikában tudod, hogy mennyit nézegettem, hogy szeretnék olyat? Én meg onnan emlékszem, mert Lotus Ladies Cup-os edzésekre onnan mentem, mint ezt autó. Na, ez egy nehéz időszak. Akkor innen jön a negatív feeling. Igen. Innen. Viszont ellene pedig Audi TT-RS lesz, ami ráadásul tuning változat, hogy jövő héten is már érdemes lesz velünk tartani. Addig is keressetek bennünket Instán, Facebookon, YouTube-on. Jövő héten találkozunk, sziasztok! Ne érd be kevesebbel, használd te is azt, amit Bútor Róbert. Kérd az olajcserét szerelőttől Eneosszal. Digitális tartalomszolgáltatás az Xperion-tól. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Professzionális küzdősport és fitness felszerelések a BP Fight-tól. Sütőipari gépek forgalmazása és szervizelése a ProGape Goldex Kft-től. Ülj be te is versenyzőink mellé, és éld át a száguldás különleges élményét a Hungaroringen. Jelentkezz a Phoenix Motorsport elérhetőségein. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.